számok, amelyek egészen más értelmet kapnak, hogyha egy más hangszerelésben szólalunk meg, más tempóban. Ilyen volt a lámpagyár feldolgozása a turbótól, vagy ilyen a 2 forintos dal feldolgozása akusztikus változatban. Egészen más kezd az ember érezni. Ismerős arcokat felettem át, szép emlékeim olcsónak van. Nálam mindig 2 forint ez a bar. Nálam mindig 2 forint ez a bar. László Személyi Zsolt.